Na, sziasztok srácok! Én Dominik vagyok, és itt van velem Dani. Ott van hátul, nem tudom, lássátok-e? Gyere föl! Ott van. Itt van. Ja. Akkor -1 kijelző. Maximum. Mi a fa? What the fuck was that? What the fuck was that? Dani! Gyere! Ez... Várjál, 50... 50 másodperc per 57 perc 6 másodperc. Itt van. Egy perc, 57 perc, 6 másodperc. Az a milliókórája megy. Úgyhogy el se indítottam. Mi a Hogy mutassam meg a nézőknek? Nézzétek! Látszódik. Látszódik? Ja. Hát, nem tudjuk mi ez, kacok. Na, menjünk. Bebolondult a kamerám. Az a nagy Dani! Baz. Jó. Élek. 2 perces már. Tiéd. Mindjárt. 2 perc. 2 perc, 20 másodperc. 2 perc. 2 perc. 2 perc, 20 másodperc. 2 perc, 20 másodpercnél jár most az enyém. Most már 2 perc, 30 másodperc. Mint a semmi közepén. Ja. Kulcsán mentem át. Ja, ezen. Lehetetlen, hogy kicsit a kamerát. Ezen, meg azon. Nem biztos, hogy látszódik, de... Nézzétek, ott vannak a... Konkrétan ki vagyunk a semmi közepén. Na, gyere már vissza! Ha egy kicsit bemennénk itt ezen a nem földes részen. Srácok, egy kicsit lehet, mondjuk belecsúsztam. Nekem is egy kicsit jó száraz a biciklim. Én meg belecsúsztam. Látszódik. Ez látszódik. Dani, hogy itt egy kicsikét bemennénk pont ezen a vonalon. Miért? Nem. Mi? Ez mit akarsz szülni? Kicsit nézzünk már be. Én nem akarok menni. Hát ha van egy kígyó, vagy béka, vagy valami. Mi? Hova menjünk vissza? Várjál. Mutassuk meg a nézőknek ezeket a csodálatokat. Ott vannak. Közben itt egy markoló. Ott egy ilyen. Ez tudom melyik? Ez a Spani. Ez a Spani. Nem vagyok Spanifér. Nem vagyok Fossifej. Ez nem is jó. Nem, ez a tesz. Ez a tösze. Tösze. Tesó. Teszi. Tesz. Ele is ment. Tesz. Test.
Tesz. Ennyi már 5 perces. Tesz.